Senki nem. Beterítja a képet. Oly. Jó, ez a YouTube, ez rossz lesz. Ott lesz. Még valamit fűzzél hozzá. Olyan, hogy cseh. Szoktál csalni, Krisztián? Mondd már, hogy all in. Emelek 30 000 a először a szájából geszi. 50 000. Rájössz. Meg zseble. Mondjuk Zoli, hogy Ankor. Zoli, szerelmes Zoli vagy? megadja. Ankor. Mint aki tud angolul. De még van, Fasz. ez így rövid. Fűzzél hozzá, még van, ez rövid. Problémámat, meg Balázs egy nagy fasz kapott karácsonyban, hogy 10 darab. Attól mit kívánod Hát neki? az a nősz Hogy egy ekkora fasz kapja a szájába, geci. olyan, de sokat, de ti vagy 10, én is ezt Nikerbe! Ami Olyan, az érde biztos. 6 decig gecit gyom ki magából. Azt Hogy az új Krisztiban francia ágyát, a az új fél francia arcát. ágyát Nem volt, benyomja az annyira nem volt ágyat. az, hogy geci. MS emelt az ezt színvonalát. Nem, én nem nyilatkozom. Fújtál valamit, ribat! A kurva fajtát. Filmet látott a cigány cipőt. Várjál, Gergő. Azt a Várjál, cigány most cipőt. masszírozza a gyomrát. I'm all in. Cipőt. Oda lent, azt a cigány cipőt. Az amúgy kamerák, az most pont divatja van. Jó, ez nem eső rá? Jön nem, az a Gergő. Fenyőálló, van -e? He. Kígyócipőben. Tűzijáték. Ilyen volt. Tűzijáték. Csip. Ó, de Lőtt. jó, az rá. Jövőre látni